A kilépés az volt az első motívum számomra, a kilépés, mert én, ahol dolgoztam, azt nem, egyszerűen már megbolondultam, nem értettem meg, nem is izgatott. Tudod, a kispesti textilgyárban rajzolók voltunk, és az nekem annyira zavaró volt, hogy hoztak külföldről anyagvágatokat, és azokat az anyagvágatokat kellett lemásolni, vagy beletenni. Mert végül is akkor ezáltal te szinte megszűnsz, amikor egy ilyen másolatot kell csinálni, és az nem te vagy, hanem csak másolnod kell, és más ötlete alapján kell esetleg folytatni a gondolatsort, és engem ez borzasztóan zavart. Tehát nekem ez volt a fixa ideám, hogy eljönni onnan, ahol addig dolgoztam, mert nem tetszett már, unalmas volt, tudod, nem érdekelt meg, másolni kellett, és azt sem bírtam elviselni, hogy másolni kelljen valakinek a munkáját, és akkor lett ez a gondolat, hogy akkor a kilépés, az is a címe igazából. Az biztos, hogy nagyon sokat kellett ezen gondolkoznom, hogy oldjam meg az anyagot, tehát a fotót és a textíliát, hogy tudom összekapcsolni, mert kiderült, hogy valamelyik ofotérba, vagy valamelyik üzletbe volt egy nagy tekercs, beavatott anyag, és akkor, hogy ezek nem használták, és egy nagy mennyiségű textil anyag volt náluk, érted, így becsavarva. És amikor én ezt megláttam, akkor azt mondtam, hogy hoppá, akkor ezzel én tudok nyugodtan, el tudom kezdeni a gondolatsort, amit eddig elképzeltem, mert akkor ez nem fog elfogyni. És tényleg így is történt, hogy kijött belőle a lépés, a kilépés, és akkor a mozdulatlan mozgás címszó alatt is fel tudtam használni. Ez végül is egyértelmű volt számomra, hogy ha már mozgásról van szó, akkor miért ne lehetne tényleg egy mozgó alakot is megjeleníteni. Na, akkor még mi is volt, ami még nagyon izgatott. Ja, lefeküdtem a földre, és akkor, ahogy visszintessen, akkor fölgugoltam, fölálltam, szembenéztem, akkor megfordultam jobbra-balra, és akkor így az is egy mozgás volt, egy lépés mozgás volt. Úgyhogy nagyon egyszerűen akartam mindent megoldani, hogy egyértelmű legyen, hogy ezt mindenki értse meg, vagy megértheti. Ki kellett nekem először is szépen vágni a formáimat, hát a formákat, igen. Ki kellett vágni, és akkor ráragasztani arra a helyre, ahova szerettem volna, mondjuk például az ajtó rész, hogy azt oda akarom ragasztani. Azt már adta a lehetőség. Úgyhogy nem kellett sokat gondolkozni, mert minél egyszerűbben akartam megjeleníteni a dolgot, hogy egyértelmű legyen. És hát így alakult ki. Tehát lépésről lépésre én magam állítottam be ezeket is. Tehát ahol többen vagyok, így. Hát ez is egy ilyen ragasztott rész, hogy kivágtam a formámat, és a körvonalaimat, jobban mondva, és akkor azokat beragasztóztam, és azokat ragasztottam rá erre az anyagra, erre a fényérzékenyített anyagra. És akkor az ott szépen megmaradt. Hát a velem az egy nagyon nagy kaland volt, mert tényleg nagyon jó volt velem, mert velembe a Bándi Gábor, az akkori múzeum igazgatója is ott is tápolt minket, és izgult, hogy hogy történik. A Rosta Jóska volt ott velünk, hát azt nem is engedtük el, annyira lefoglaltuk mert nagyon jól szellem volt a Jóska is. Nem kellett semmit sem mondani, majd csak mondtuk, hogy ezt és ezt a munkát le kéne fotózni. Akkor én is úgy voltam, hogy
Hát én most tulajdonképpen teljesen szabad vagyok. Nekem nem kell senkire se gondolni, csak csinálni azt a gondolatsort, amit elkezdte befejezni. Mi a Gyimóti villában laktunk, és a Gyimóti villának volt egy nagyon jó padlás része. A Gyimóti villa akkor mindig valakiknek ki lett adva. Tehát olyanok például, hogy fafaragók is jöttek, na de a legnagyobb ugye buli, az a textilesek voltak. Hát a Szombathelyi, kérlek szépen, ez a hullám, ez begyűrőződött ez a hullám, hogy velem itt van egy csomó nő, és akkor hát ez nagy dolog volt, tudod, akkor annak idején. Aztán találtam olyan tárgyakat is, hogy ott a faluba, hogy mondanom se kell, hogy csodán oda jártak az idős emberek is, hogy mit csinálnak itt ezek a nők, hogy milyen tárgyakat vagy fotóznak, és akkor egy-két idősebb bácsi vagy néni az olyan felbátorodtak, és jöttek többen is, és egyre jobb, érdekesebb arcok jelentek meg. Na hát abból is csináltunk egy sorozatot, hogy ezeket az arcokat meg kell valami módon menteni. És én meg nagyon sokat beszélgettem a Szenes Zsuzsával, mert a Szenes Zsuzsa az volt, kérlek szépen, a mi dohányunk, tudod, akárhogy is hozom, szorzom, ő volt az, aki mindig csak biztatta az embert, hogy csak csináld, ne gondolkozz, csináld, ne foglalkozz vele, hogy lesz majd, meg lesz, csak csináld meg, legyen meg. Hát igen, a Szenes Zsuzsa. A Zsuzsa volt az, aki mindannyiunknak olyan készségesen és őszintén beszélgetett velünk, vagy azokkal a kislányokkal, akik oda jöttek pont akkor. És Zsuzsa nagyon nagy, egy zseniális tudással rendelkezett. És egy pár ilyen kis ártatlan kis textilesnek egy kis lendületet adott, hogy csináljátok meg, nem kell ezt annyira agyon babusgatni, hanem ha megvan a gondolatsor, akkor meg az üzeneted megvan, akkor azt mondd ki, és azt mutasd meg.